Sziasztok! Zoli vagyok. A következő videóban az Ezviz C3N kamerájáról fogunk beszélni, melyről érdemes tudni, hogy a Hikvisionnek, a világ legnagyobb kameragyártójának a terméke. Ezviz néven forgalmazzák a populárisabb termékeiket, ami magában foglalja azt, hogy egy okos alkalmazáson keresztül lehet fölprogramozni, akár nagy, mélyebb szakértői ismeretek nélkül is. Tipikusan arról az eszközről beszélünk, amit megrendelünk a webáruházba, megérkezik, és körülbelül 5-10 perc alatt már működőképesre be tudtuk üzemelni, föl tudtuk szerelni, és távoli hozzáférés biztosít az okos eszközünk, tehát az okos telefonunkon keresztül bárhonnan rá tudunk nézni, illetve az okos telefonunkra kapunk push értesítéseket, hogyha a beállításoknak megfelelően az adott riasztási események megtörténnek. Nézzük azt, hogy miért emeljük ki ezt a kamerát. A Ezviz C3N egy olyan okos kamera, ami két fontos funkcióval rendelkezik. A nagy kameragyártók és a biztonságtechnikai vonalon kb. 1-1,5 évvel ezelőtt kezdett elterjedni azok a intelligens funkciók, amik kiemelik a termékeket a megelőző és a kommerszebb kategóriákból. Ez az egyik, a legfontosabb rész az AI, a mesterséges intelligencia megjelenése ezekbe a videotechnikai eszközökbe, amikre azért van szükség, hogy a téves riasztásokat le tudjuk csökkenteni, és van még nagyon sok fajtája, arcfelismeréstől kezdve rendszámfelismerésig, otthagyott tárgy, gyülekezés, tömegjelzéstől kezdve sok mindenre, de ezekbe a smart, ezekbe az okos kamerákba a legfontosabb funkciót, ami számunkra is fontos, ez maga az emberi test érzékelése, ami azt jelenti, hogy ha felszereltük a kameránkat, és mondjuk van kutyánk, a kertet nézi a kamera, akkor, hogyha be van kapcsolva a riasztás, ugye folyamatosan kapnánk a riasztásokat, ha a saját kutyánk elmegy a kamera előtt, vagy a szomszéd macskája beugrik, vagy egy madár elrepül, vagy hogyha a szél fújja a fáknak, vagy a bokroknak a lombjait, ezekről mind kapnánk egy téves riasztást, mert a kamera a képváltozást érzékeli, és nem tud különbséget tenni, hogy ez éppen mi váltja ki. Az AI-s kamerákban az a különbség, hogy kimondottan csak az emberi alak megjelenésére fog riasztást küldeni, illetve felvételt készíteni, persze, hogyha ezt így állítjuk be. Ez egy nagyon fontos funkció, mert innentől kezdve értelmet nyert az, hogy az okostelefonunkra megkapjuk a riasztásokat. Ha nagyon sok téves riasztást kapnánk, egy pár napon belül biztos vagyok benne, hogy mindenki kikapcsolna ezt a funkciót, hiszen naponta 20-30-40-50-100 értesítést kapnánk arról, hogy megmozdult a bokor, de nem használnánk ezt a funkciót. Így viszont, hogy benne van az AI-s emberérzékelés, csak akkor fogunk kapni riasztást, hogyha ténylegesen ember miatt történik a felvétel, illetve maga a riasztás. Ezért nem fogjuk kikapcsolni, hosszú távon megbízhatóan fog működni az eszköz. Ezt körülbelül úgy kell érteni, 100%-os biztonság nincs, 100%-os felismerés nincs még a nagy rendszereknél se, de egy olyan 98%-ban ki tudja szűrni a téves riasztásokat, ami egy nagyon jó arány, és így használható marad akár a push értesítéses funkció benne. A másik, ami egy nagyon jó dolog, és most már megjelenik vagy megjelent már a felsőbb kategóriákban, de elég ritkán használják, elég ritkán ajánlják a telepítők az ügyfeleknek, de egy nagyon-nagyon jó funkció, és hogyha olyan környezetbe kerül felszerelésre, ahol ez nem zavaró, akkor tényleg egy prémium szolgáltatás benne az, hogy van egy beépített reflektora, ami akár, hogyha mozgást érzékel és úgy konfiguráljuk be, akkor a mozgásra fölkapcsolódik egy stroboszkóp, ez egy elrettentő funkció, tehát nem csak az van, hogy rögzít a kameránk, hanem ebbe a készülékbe például 2 darab meleg fehérfényű stroboszkóp van beszerelve, azok elkezdenek villogni. Itt aki bejön a kamera látóterébe, ő önkéntelenül föl fog nézni erre a villogásra, mert még nappal is látható, nem csak éjszaka pedig abszolút nagyon erősen bevilágítja a területet.
Föl fog nézni, mert bármennyire rutinos az agyát megelőzi a gondolkodásában az, hogy ne nézzen bele a kamerába az, hogy valaki rávilágított, ezért önkéntelen oda kapja a fejét, és mire már rájött, hogy egy kamerába néz bele, addigra már így az azonosítás is megtörtént, látjuk az arcát, még sötétben is, és az elrentető funkció, ez valóban hasznos, valóban elrententi akár a betörőt attól, hogy bemenjen, hiszen meg lett örökítve az arc. Nézzük meg, hogy milyen egyéb funkciók vannak még, amit a gyártó fontosnak tartott, hogy számunkra jelezzen. Full HD-s felbontást tud a kameránk, 265-ös, H265-ös kódolást, itt spórol a tárhellyel, ez egy modernebb kódolási algoritmus. 2,4-es Wi-Fi-re csatlakozik föl, tehát arra figyelnünk kell, hogyha 5 gigás Wi-Fi-nk van, akkor arra a kamera nem fog fölcsatlakozni, tehát mindenképpen a 2.4-es Wi-Fi eszközt válasszuk ki. IP67-es védettsége van, tehát kültéri kamera, kültérben is felszerelhető, természetesen beltérben is, és SD kártyára és felhőbe, a gyártó felhőjére tud rögzíteni. Nézzük meg, bontsuk ki a kamerát, nézzük meg, hogy mit találunk benne. Nézzük meg egy-két hasznos funkciót. Nézzük, hogy mit találunk a EaseWiz C3N kameradobozában. A szokásos leírások, felhelyezési templét, amit föl tudunk ragasztani a falra, akkor már megadja ugye, hogy hova kell fúrjuk a lyukokat, ez egy hasznos dolog. Egy használati utasítást. Hát azt mondhatom, hogy ha már a megszokott párazáró, a szerelékek, illetve a hálózati adapter. És ezen kívül itt találjuk benne az EaseWiz C3N kameráját, ami hogyha felszereljük a falra, akkor körülbelül ő így néz ki. Az objektív, két oldalon az inframegvilágítók, illetve alul és fölül a meleg fényférű stroboszkóp. Alul találunk még egy szerelő ajtót, amit hogyha leveszünk, akkor az SD kártya rögzítését találjuk benne, illetve resetet lehet csinálni a készüléken, a beépített mikrofon, egy nagyon jól, könnyen állítható állvánnyal érkezik, be tudjuk állítani a kellő szöget, ahol felszereljük, és egy mozdulattal tudjuk rögzíteni. Ez az ilyen kisebb kameráknál egy nagyon jó kis megoldás, amivel tényleg könnyen be tudjuk állítani a kamerának a dőlésszögét, illetve tudjuk forgatni akár a tengelye körül is a kamerát, hogy a felszereléshez képest mindig optimális rálátást biztosítson a megfigyelni kívánt területre. Tehát így néz ki a kamera. Nagyon jó áron lehet hozzájutni ahhoz képest, hogy benne van a mesterséges intelligencia, illetve az aktív elrettentés. Én ajánlom, hogyha ilyen kamerába gondolkodtok, akkor mindenképpen ez egy jó alternatíva lehet. Összegzésképpen tehát akkor nézzük, hogy miért ajánljuk ezt a kamerát. Egy neves kameragyártóról, ugye a világ legnagyobb kameragyártónak a terméke. Két olyan funkció van benne, ami kiemeli akár a mezőnyből. Az egyik a mesterséges intelligencia megléte, csak emberi mozgásról fogunk kapni riasztást, mint kutyákról, macskákról, élőlényekről, tárgyakról nem fogunk kapni riasztást, nem is fog rögzíteni a kamera, és az éjjellátó funkciója, ami 3 módot tud, ugye az egyik az, hogy fekete-fehér képet mutat éjszaka, 30 méteres infravetője van, a másik az, hogy fölkapcsolódik a LED, és éjszaka is színes képet fogunk kapni. Ez azért fontos, mert az agyunk sokkal több adatot dolgoz föl a színekből, mint ha egy fekete-fehér képet látnánk.
sokkal jobban tudjuk értelmezni a megjelent képet, sokkal fölismerhetőbbek lesznek az emberek is akár. A másik funkciója az aktív elrettentés, hogy van egy beépített stroboszkóp, és hogyha mozgást érzékel, akkor a stroboszkópot többször fölvillantja, ezzel egyrészt odavonza a betörő, a vendég tekintetét a kamerába, másrészt elrettentő ereje van, tehát hogyha valaki rossz szándékkal jött be, biztosak lehetünk benne, hogy el fog menni a helyszínről. Ez a két legfontosabb funkció, ami kiemeli akár a konkurensek mezőnyéből. Most már elég sok kamerában meg fog jelenni egyre jobban akár egyik, akár másik funkció, itt a típusoktól annyiban különbözik, hogy van olyan kamera, amiben benne van az AI, a mesterséges intelligencia, de nincs benne ez a stroboszkóp, van amelyikben benne van a stroboszkóp, de nincs benne az AI, és ilyen apró eltérésekkel lehet kiválasztani a kamerákat, attól függően, hogy nekünk például melyikre van jobban szükségünk. Így árértékben azt gondolom, hogy egy nagyon jó eszközről van szó, megbízhatóságát azt garantálja ugye a Hikvision, az anyacég, aki ezt a kamerát gyártja. Erősen az ajánlott kategóriába sorolnám, hogyha egy ilyen okos kamerába gondolkodunk. Hogyha a kameráról bármilyen kérdésetek lenne, akkor itt a videó alatt meg tudjátok írni, kérdezzetek bátran és mi válaszolunk rá. A weboldalunkon, a smartphonemagyarország.hu webáruházban megtaláljátok egyébként a telefonos elérhetőségeinket és az e-mail címünket. Nyugodtan kérdezzetek, nagyon sokan éltek ezzel a lehetőséggel, tényleg hasznos. Sokszor úgy indul, hogy kinéz az ügyfelünk egy kamerát, aztán utána beszélgetünk róla egy kicsit, és kiderül, hogy sokkal jobb neki egy másik eszköz, mint amit ő megtalált, mert több funkciója van, akár még olcsóbban is hozzá lehet férni, mint az általa kiválasztottak, tehát ez nem kerül semmibe, kérdezzetek bátran, mindenkinek válaszolunk. Hogyha tetszett a videónk, akkor én kérlek titeket, hogy iratkozzatok fel itt a YouTube csatornánkra, megkapjátok az értesítéseket a következő videókról, kérek lájkoljátok, kedveljétek a videót, és hogyha bármilyen kérdésetek van, akkor pedig keressetek minket bátran. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek. Sziasztok!